A Sárospataki Művelődés Háza és Könyvtára könyvtárosainak vendégszeretete, amivel az olvasóik napról napra találkozhatnak, közismert. Ezt most a közművelődési intézmény tovább erősítette egy olyan fejlesztésnek köszönhetően, ami már az olvasók komfortérzetét is jobban szolgálja. Azaz a kedvesség mellett egy hűvös teraszon olvashatják el a napi sajtó híreit az idebetérők. A könyvtár ugyanis egy új olvasóterasz kialakításával segít hasznosan és kellemesen eltölteni az időt az olvasó számára. Azt mondhatjuk, hogy a könyvtárba látogatók, olvasó közönségnek egy része kifejezetten a napi lapok miatt keresi meg ezt az intézményegységet, illetve időnként képes magazinok, folyóiratok olvasásával is tölti az időt. Mint tudjuk, a könyvtár a nyári hónapokban, a nagy melegben nem a legkellemesebb és komfortosabb környezetet biztosítja mindehhez, és az idén egy kis pályázati támogatással sikerült ezt a teraszt berendezni, illetve a épületet körbe ölelő területek is megújultak, megfrissültek, így úgy gondoljuk, hogy mindenképpen egy kellemes környezetben lehetnek mindazok, akik délelőtt 9 és 12 óra között ezt a teraszt felkeresik. A hírlapolvasó terasz megnyitásával a könyvtár csatlakozni szeretett volna az Országos Ünnepi Könyvhét programsorozatához. Már most első alkalommal a Sárospataki Református Kollégium tudományos gyűjteményeinek nagy könyvtára is csatlakozott az eseményhez, hiszen kiadványaival színesítették az olvasnivalók sorát. Azt hiszem, hogy abszolút színesebbé teszi, és abban is bízunk, hogy nem csak a régi olvasók, hanem esetleg mások is betérnek ehhez a helyszínhez, illetve, mint ahogy már sokszor tapasztaltuk, hogy egyik program, illetve szolgáltatás vonza a másikat, tehát mindazok, akik délelőtt itt beszélgetnek, hiszen arra is van itt mód, mondjuk el, nem csak kifejezetten az olvasásra, esetleg egy nyári mozipiknikre, vagy egy szabadtéri koncertre, vagy más programunkra, mozifilmre szívesen eljönnek majd. És ami még nagyon fontos, hogy bízunk benne, mint ahogy a kávéházi terasz is egy találkozási pont a városban, akár ez a helyszín is lehet egy találkozási pont bármely korosztály számára. A terasz minden nap 9 órától délig várja az olvasókat.